Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I've won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Szevasztok, srácok! Én Kiskakas vagyok, és ahogy ígértem,
ugye megjelenés napján nem tudtam játszani az LMV-kkel, de most el fogjuk kezdeni az LMV 2-t. Még nem játszottam a játékkal, annyit csináltam, hogy belementem egyelőre és beállítottam, amit kellett, amit akart a játék, hogy beállítsak, tehát fényerő, ilyesmi, blablabla. Bla, bla. Azt nem tudom még, hogy milyen módon játsszuk, de valószínűleg normál lesz belőle, mivel az elsőt is normálon nyomtuk végig. Annyi változás van most a streamben, hogy még nem sikerül beszereznem egy jó kamerát, de viszont akkor használom a laptopomnak a webkameráját, ami nem olyan jó minőségű, de így legalább látszódom valamennyire, ami több poénos pillanatot is szülhet. Úgyhogy sziasztok! Én itt vagyok jelen pillanatban. Remélem elég jó itt a fényerő a háttérbe, úgyhogy bele is vágunk ebbe a borzalmas játékba, ami nem azért borzalmas, mert irgalmatlan szar lenne, csak hát még annyi, hogy itt a beállításokban még megnézek valamit a grafikán. Jó, a motion blur-t kikapcsoltam, és én úgy gondoltam, hogy quality módot azt megnézzük, hogy lehetne, hogy fog ez így menni. Úgyhogy nyomjunk is rá új játék, és akkor szerintem legyen normál. Majd azért a hangerőnél szóljatok, hogy én halke vagyok a játékhoz képest, hogy hangosabb vagyok, mint a játék. De hallgassuk. Jó. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Igen. Hangos a játék picit. Jó, akkor azon majd állítunk, de nem most. Most még Ellen bácsi mesél. Kicsit olyan lett Ellen, mint John Wick. Victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. És ott egy szarvas. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. Na szóval... And monsters wear many faces. Tényleg hangos a játék. Most jelen pillanatban nekem is, hogy lejjebb vettem a hangerőt magamnak. Egyelőre aztán majd nektek is megcsinálom. Szóval Ellen azt mondta, hogy ez nem az a sztori befejezés, amire ő számított. Jó napot! A kicsit késő van az úszáshoz, nem? Neki nem. Jó. Mit szeretné? Mi kell? Mit mutassunk meg? Na most kell, vagy mutassam meg? Döntsük el. Na igen. Ja, hogy innen én irányítom a kopasz pucér bácsit, hát fantasztikus, jó. Akkor először a hang. Audio, akkor hát egyelőre mindent leveszek ilyen 75-re, aztán majd meglátjuk, hogy így, jó. Talán így remélhetőleg jó. Na, ugye Ellen azt mondta, hogy ez nem az a sztori befejezés, amit ő szeretett volna. Tehát még mindig nem sikerült neki kijutnia onnan, ahol most van, jelen pillanatban. És azt mondta, hogy ez egy horror történet, és a horror történetekben mindig vannak szörnyek, és a szörnyeknek több arcuk lehet. Jó, itt kopasz bácsival sunnyogunk közben, hát nem tudom, hogy hova megyünk vele, és hogy kicsoda, de... Ed. Nekik menniük, de hova kell? Hát nehogy...
Hova mentek, bazd meg? Hát itt hagytok a sötétbe, bazd meg, rám néztetek. Ó, te. Mamma mia, pizza pepperoni. Jó, ballagjunk tovább. Dagi bácsival. De nem tetszik, sötét erdő, lószart nem látok. Merre kell menni? Mindenhol növény van, az meg ennyit látok belőle. Rohadt szarvas. Jézusom! Hát mi a fasz? Jó, menjünk tovább. Ma most 200-nál van szerintem a pulzusom. És most kezdtük a játékot, és semmit nem írt ki a játék, hogy mit csináljak. Oké, sprint. Akkor valószínű futni kell valami elő. Én hátra nem nézek, ott rohadjon meg. Hát fiam, jól elengedted magad te is. Hello! Mi? Halló? Mi a fasz ez? Az előző játék nem ilyen volt, csak szólok, hogy... Amúgy nem szaggat a stream, vagy valami? Kicsit meg kell állni, és a beállításokkal foglalkozni. Jézusom. Kocsi fények. De pusztuljatok el a fénybe mind. Hát ez nem így volt. Sprint. Futás. Hát lelőttek, geci. Hát mit csinálsz? Melyik gombot könnyom? Hunting season. Hát köszönöm. Kaptam egy achievementet azért, mert megdögöltem. Milyen Hemingway? Hát én úgy látom, hogy is... Enyhén külföldiül beszélnek a gyilkosokat, valami 300 volt kb. Vagy nyeltúról. És mi a fasz történt? Kérdezem én. Ennyi a játék? Jó. Hát akkor ez egy rövid stream volt, köszi. Amúgy jó játék volt, izgi. Hát jó. Ennyi. Pasz. Igen, itt egy kocsi. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so Logan, much de gondolom lately, nem a Logan. rozsomák Oh my féle God, Logan. Mom, it's not your fault. People get all murdery. What happened? Just Tehát igaz, nem az én hibám, hogy az emberek ilyen Mom, Dad gyilkolászósak. and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. no spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Jó, szóval most egy néni beszélgetett a kölkével. Logan thinks you should try cheering up.
Snarky kid. Wonder where she gets that from. Ennek a csávónak nagyon szigorú arca van, de látszik megvan köztük a kémia, a csaj meg a csávó között, hogy már régóta társak, egyszerre iszak kávét is. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Oké. Biztos. Here we are. Cauldron Lake. Na megjöttünk a semmi kellős Time közepére. to get to work. Amúgy rohadt jól néz ki a játék, azt kell, hogy mondjam. Mind a A deputy was környezet. supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Jó, mindjárt megnézzük a mappot. Na szóval itt a térkép. Itt vagyunk mi. Fingom nincs, hova kéne mennünk. Valahova errefele fogunk menni. I think I hear someone. Aha, hallom a Could be our csávót. deputy. I can go take a look. Onnan valahonnan. Jó. De mivel arra kell menni, nézzünk szét erre. Végül is FBI-osok vagyunk, hát nyomozzunk. Erre van a Cauldron Lake. Jó. The Federal Bureau of Control? Jó. That's a new one. Toxic volcanic gas, huh? The FBC is an obscure branch. It only shows up for Jó, ez itt le van zárva, nincs hozzá egy kulcsunk. Well, what's so unusual about volcanic gas? beats me. Locked. They really don't want people coming in here. Hát ez nagyon jó, a társunk beleugatott a mondandónkba, ezért elbeszélgettünk vele. Ritka, mi az, vadvilág. Aha. Itt leírják konkrétan, hogy milyen állatok vannak itt, milyen növények. Hát és ennyi, ez valakinek a jegyzete, így a itteni, mi az? Hát az itteni élővilágról leírta, hogy mik vannak itt, milyen állatok, milyen növények, mik olyan érdekesek. És itt tettünk egy kört, visszakerültünk oda, ahonnan indultunk. Jó, akkor menjünk arra, amerre kell. Jövök. Welcome back, Anderson. Marha ijesztő ez a faszik. Jó, arra kéne menni, de erre is van egy út. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Jó, itt nincs semmi az ég egyet a világon. Akkor vissza ide. Saga Anderson. Hello. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, Ő Mulligan, ő benne volt az előző részben Federal is. agent's right here, Thornton. My partner Thornton. És down at the Thornton crime is benne scene. volt, akivel nem találkoztunk az előző részben, de a nevét hallottuk. Mert ők lettek ketten kiküldve mindig oda, ahol helyszíneltek. What can you tell us about the crime scene? I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, inside. Hát ezt nagyon faszán elmondta, hogy kivágták konkrétan a csávónak a szívét.
Konkrétan, mint egy óvodás, egy olyan szervet találtunk az áldozat mellett kint, aminek bent a helye az áldozatban. Hát, kösz. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. He's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Ja. I Akkor want to see most the body. beengedje át minket, How do mert we get there? hülye vagy, mint a seggem. Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Na végre, hogy átenged minket. Isten, még 5 percig kell hallgatnom a csávót, és megbudjanak. De ennyire hülye nem lehet senki. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure Na I'm nézzünk seeing the clues szét. clearly. The Mind Place. My Ó, az version of the Mind elmepalotája. Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Na, ez a fejében The van. facts are on the board. Everything we know about the previous murders. Itt van minden, amit Worth az taking előző... another look. Fog be pofád, jányom. Amit az előző gyilkosságokról tudni lehet. Ott az áldozatok. És ott a hullájukról a kép. Igen. Itt tudunk kizoomolni, bezoomolni. Jó. Jó. Elméletileg minden áldozattal ugyanúgy végeztek. Két héttel ezelőtt találták meg. Mikor játszódik a játék? Azt tudni lehet? ...2010. Jó, szóval itt a bizonyítékok. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. Itt valakik sátraztak Hey, szerintem. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. A creepy twig sculpture? Ó. És eltettük ilyen fényképként. Bizonyíték céljából. Aha. Itt van mögötte egy házikó, ahova nem tudunk menni most jelen pillanatban, mert kéne vagy egy kulcs, vagy egy erővágó, vagy valami ilyesmi. Itt erre mi van? I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Jó, itt nincs semmi. Oké. Akkor menjünk tovább erre. Vagy várjunk? Erre is még van valami. Ugye ott mentünk fel. Itt valami esetleg. Itt egy újságcikk van. Káosz. Cauldron Lake-en. Hát, hogy itt romokban hever minden, lényegében az van leírva. Jó, ez egy régi újságcikk. Eltűnésről. Mindenféle káoszról.
Itt mi van a táblán? Valami van rajta? Nem lehet tüzet gyújtani. A mosómedvék nem kukázhatnak. És a szemetet pedig dobjuk ki. Ez fontos, főleg a második pont, hogy a mosómedvék nem kukázhatnak. Úgyhogy mindenki, aki kirándulni megy és lát egy kukázó mosómedvét, azonnal zavarja el onnan. 2023-ban játszódik? Hát lehet. Úgyhogy a mosómedvékre odafigyelni. Nem szabad hagyni nekik, hogy kukázzanak, még ki tudja, meggazdagodnak belőle. I'm not that old. Úgy látom, hogy azért elég szabadon járkálhatunk a játékban. Mirror Peak, ugye hegy csúcsok. Hát jó, és semmi érdekeset nem ír le, csak az, hogy milyen szépek, turista látványosság. Fucking nature. Haver, te mindent utálsz? There's too much sky. Hát hol akarsz lenni, öcsém? Jó, arra megy, akkor én meg megyek erre. Erre mi van? I'll look around. See you in a bit. Take your time. Elnézünk erre. Akkor nem. Akkor elnézünk erre jobbra. Mi van itt? Hát, ha találunk valami érdekes. Azok mik? Azok olyan célba lövő dolgok? Erre nem tudok elővenni semmit. Jó. Itt valami esetleg? Ó, valami tojás van itt. Itt ugye a vízesés mellettünk. Ott a vízesés. Az is tök jól meg van csinálva. Fasza. Eddig a játék nagyon szép, nagyon jó. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Ez a csávon mindent utáltam. Hát ez marha ilyen van megfogalmazva. Fogalmam nincs, hogy ez mit akar jelenteni. De milyen fura, hogy ott a dobozon idézőjelben van téve, hogy Inspiring, és itt, ahogy kiírja nekünk, ott nincs. Jó. Felvettünk valamit. Mi ez? Ja, most mutatja. Igen. Ó, hogy ezzel lehet fejleszteni a fegyvert. Ott fönt a jobb felső sarokban látjátok, hogy van. Mondjuk pont nem látjátok, mert pont kitakarom. Na, ezért nem tudtam, hol lesz jó a kamera. De mindegy, ott van, hogy 2 ilyen manuszkriptet vettünk fel, ilyen kéziratot. És ezek a fegyverhez szolgálnak, hogy tudjuk fejleszteni. Itt látjátok, mennyibe kerül. 18, 12, 12. Nekünk jelen pillanatban van 2 darabunk. Ami nem sok, de viszont kevés. Úgyhogy ezzel még várni kéne. Jó, hát nem tudom, hogy hol lesz jó a fejem. De szerintem, ha pont azt nem látjátok, ahol kiírja, hogy melyik gomb az exit a Mindplace-ből, meg hogy mennyi manuszkript van, akkor az nem sok vizet zavar. Welcome back, Anderson. Not a bad place to get murdered. Anderson. If getting back to nature is your thing, I want to walk around for Yo. a minute. you know where to find me. Kurva ijesztő ez a csávó, para. Nézzétek meg. Állj meg, fiam! Ha nem áll meg. A feje is para. Jó, szóval ilyen uzsis dobozokban lehet találni a papíruszokat. Should have brought an umbrella. I like the rain.
The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Az, hogy csak az esőt szereti, minden mást utál, mint a szart. Jó, ő arra ment, mi megyünk erre. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Jó. Itt el tudunk jönni, de mi a túrónak? Can't go any further. Water's too deep. Nem tudunk tovább menni, mert túl mély a víz. Na, akkor erre nem sikerült elmenni. De itt volt még jobbra megint egy út. Nézzünk el erre. A boszorkánynak a, nem tudom mi a kunyhója. Cseppet csepara. Csókolom. Lámpa nincs. Ó, a körrel veszem elő a lámpát. Zsír, itt valami, amit meg lehet nézni, vagy valami. Mi a túrónak lehet akkor ide jönni, ha nincs itt semmi. Úgyis srácok, csak a... Vissza csak a szél. Jó, nézzünk el erre tovább. Ez valakinek a jegyzete. Ezt valaki leírja, hogy a csaj, aki bejön neki, az le fog lépni innen a francba, jó? Aha. Hát jó, hogy kicsit drámázik, hát. Na és az inventorit hogy nyitom meg? Ó, oh, háromszög. Igen. Jó, várjunk vissza, ez mi volt, amit felvettem? Elem. Aha. Ó, ez megnöveli az életünket, szuper. Jó. Aztán még itt van valami. Nagyon semmi. Jó, az első epizód az kicsit lehet, hogy ilyen lesz, hogy túrázgatunk les föl. Jézusom, de ijesztő hangja volt ennek a rohadt ablak. A ház másik oldalán sincs semmi. Nincs, de itt is csapkodja a rohadt szél az ablakot. Oké. Akkor ezt megnéztük, jó. Ott a társunk. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. I'll be back in a second. Roger. Én tudom, hogy ez veszélyes hely itt. Azért mégis szeretnék körbenézni kicsit. Erre mi van? Itt mi van? Itt hova mászok fel? Ja, ide a kunyhóhoz jöttem vissza. El is felejtettem, hogy itt ez az út. Pedig láttam, mikor bejöttem ide. Azok az én nyomaim a sárban. De jó. Hát mondjuk kicsit szarul vannak megcsinálva, de hát egyek fele.
Nézzünk körbe, ha már ekkora bejárható területünk van. Igen. Na gyerekek, ez a nő az első részből a főbossz. Igen. Aha. Hát itt le van írva lényegében az élete, amit az előző részben is megtudtunk. Lábnyomok. Haló? Ott egy papír, azt nem lehet fel... Vagy lehet, hogy ide még korán jöttem el. Lehet, hogy kicsi korán jöttünk ide, de nem gond. Akkor elmegyünk addig körbenézni váson. Akkor itt erre fel, ugye? Támaszkodik valaki, jó? Ott a hulla. És erre mi a túró van? Tudom, ez most jelen pillanatban nem olyan izgi. Én ezt értem, csak hát jó lenne körbenézni. Ki tudja, mikor hagyunk el, és mit, ezt nem lehet kinyitni. Jó. Itt is van valami. Aha. Hát itt ilyen UFO megfigyelők voltak, akik bebaszva mindenfélét írkáltak a fizetükbe, jó? Úgyse hisszük el, majd ha akarom, megkérdezem Pataki Attilát. How do you like the knitting hero? I had it made just for you. Oké. Még 3. Ez azt jelenti, hogy összesen van 5 nálunk. Tehát még kell legalább 7. Ez az út hova vezet? Hát itt nincs semmi, öcsém. Ja, úgy néz ki ez a rész, egy kicsit para lesz, de ilyen nyomozós. Hogy fel lehet mászni. Akkor csak egy ilyen shortcut lényegében. Mondom, ott a hulla. Jó. Itt van egy ház. Fasza. Na nézzünk itt körbe, itt lehet, hogy több loot van. Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Aha. Követni kell ezeket a lépéseket. Mosd kezet. Védj ki egy csirkét a hűtőből, és menj el pihenni. Hát kösz. És lehet, hogy ott megtaláljuk a kódot. Zseblámpát vegyük már elő. No. Ó, itt egy szarvas. Mit lehet vele? Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Oké. Na szóval, azt mondták, hogy mossunk kezet, meg kell keresni a fürdőszobát. Ami... itt van. És akkor 2 ilyen háromszög úgy egybefonódva, hogy csak a sarkaik érik egymást.
Csirke. Az a ugye, csúcsuk ér egybe. És pihenni. Gondolom ez lesz a kód. Tudom. És 2 oldalra fele 3-szög. Itt mi van? Aha. Hát ez valaki nem hiszi el ezt a vulkanikus valamit. Amit írtak, hogy olyan veszély van, hogy ilyen vulkanikus gázok vannak itt. Jó, akkor próbáljuk meg. Az első az ez volt. Ilyenekben nagyon jó vagyok. A második az ez. És a harmadik az ez volt. Siker! Jó. És van töltény. Meg van még valami. Nem vegyél el semmit, hogyha nem egy vagy a fák közül. Hát mi vagyok én, Ent? Ez nem a gyűrűk ura. Mi volt az inventory? 3-szög. Ez mi? Bandázs. Szuper. Nézzünk akkor itt még körbe. Itt is van egy ajtó. Van kaputelefon, csöngessünk már be. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Oké. Nice talking to you too. Kösz. Kösz a semmit, paraszt. Szakadna a nyakadba egy más a szar. Ott van még mindig a hulla. Itt is van egy ajtó. Ehhez sincs kulcsunk, jó. Megérkeztünk a hullához. Did you get lost, Anderson? Deputy Thornton, I take it. Yeah, that's me. Has hol van? You were coming the other way. Ja, innen ordibál. Jó, máshol nem volt semmi. Ó, de még itt is van valami. Itt is van ilyen házikó. Egy pillanat és jövök, jó? Gyerekek, csak... Erre felfele mi van? Erre még nem voltunk. A lunchbox again. Itt is van. Who's leaving these out here? Azt mondja, emlékezz, hogy ez csak egy rossz nap, és nem egy rossz élet. És hogyha lesz egy jó napod, akkor ezt a sok szart ignorálni tudod. Hát, kösz. Plusz 1, az 7. Ja nem, 6. Úgy lesz, számolni is tudok. Elszárgálunk mi itt egy órán keresztül, nem gond. De nézzük, körbe kell nézni, meg kell tudni milyen újdonságok vannak a játékban, hát... Itt biztos sötét van bent, úgyhogy... Lámpa felkapcs. Ha ez ilyen mosoda, vagy mi lenne? Itt is valakinek a jegyzetei.
Lövéseket hallottak. De amúgy ezen kívül, hogy semmi más érdekes a lövéseken kívül. Jó, ide nem tudunk bemenni. Zárva van. Itt van valami. Ez nem tudom mihez lesz jó bizonyíték, vagy bármi ilyesmi. Hát itt nagyon semmi más nem látok. Kifosztották a kasszát is mondjuk. Lehet, hogy pár cent maradt benne, ott van valami pénz. Jó. Arra voltunk szerintem. Erre is voltunk szerintem. Akkor maradt a hulla. Mi ez a zene? We found him on the table. Now we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining August. Hagyjál már öcsém azzal a kávéval. Is this fit the MO of the previous murders? A csávó itt fekszik sekkpucéran, kitépett szívete meg a kávéval vagy Step elfoglalva. 1. Examine the corpse. Body is positioned on the table. Köszönöm, ezt én is látom. Na most itt erős nyomozás van. Ó, és akkor így megnyitunk egy új nyomozást. Coincidence? De meg kell vizsgálni itt a büntet helyszínét. Azt mondja. The killer left the heart right next to the body. A legfontosabb az, hogy itt van egy szív, aminek nem kéne rohadtul itt lennie. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Kikötözték. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Hát ezt ebből is meg tudtam volna állapítani, minek kellett a szoda is. Na jó. Nézzük. Akkor amit tudunk eddig az ügyről, az az, hogy Schrödingernek felnyitották a mellkasát. Ki volt előtte kötve. Na, most miért nem akarsz oda menni? És kivették a szívét. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Jó, többet kell tudni a Who is our victim? gyilkosokról, Who killed him? meg Need to magáról find a more clues. Large amount of blood on the table. áldozatról is. The victim died here. Hát kösz, hogy megállapítás meg. Örülök, hogy kimondja nyilvánvaló. Multiple people were here. Multiple Igen. killers? Többen voltak, látszik a nyomokból, amit rendesen összetapogunk, hogy megsemmisítsük a bizonyítékokat. Valami még itt esetleg nincs. Jó, itt is van valami. Van itt egy állvány. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a Yeah. camera? Hát lehet, hogy kamerának, hát ufós könyvet találtunk, úgyhogy Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. cigis doboz is van ott. Jó. Jó, ővele nem tudunk beszélni.
Any idea who the Na, victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. ő Nightingale, aki az egyesben meg akart minket gyilkolni ezek szerint. Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Kösz, vicces. Ja, hogy nem. Na ugye Nightingale volt az FBI ügynök, aki az első részben idejött utánunk, és minden áron le akart minket lőni. Csak aztán eltűnt így az első rész vége felé. Őt is elragadta a sötétség, aztán mi lett vele, azt nem tudjuk, de ezek szerint meghízott, pucéra vetkőzött és éjszakánként úszkált a tóban. So you knew our victim? Na, ő ismeri. Didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Paranoiás meg depressziós lett Nightingale. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Hát ezt látom, hogy nem lett jó vége. Csez meg itt fekszik az asztalon, kinyitott mellkassa és kitépett szívve. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Ugye ő ugyanazért jött ide 13 évvel ezelőtt. I think Akkor that's igen, everything. 23-ban mostani időben játszódik. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Azért jött itt a Nightingale, mert akkor is voltak furcsa gyilkosságok, ugye, amik részben nekünk köszönhetőek. És az ügyben nyomozott. Aztán meghibbant, aztán depressziós lett, meg dagadt utána már. Na nézzük. Az áldozat. Nightingale. Minden, amit tudunk az áldozatról, ezt oda. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. De amúgy 13 évvel ezelőtt jött Bright Fallsba, és most került elő, és eddig kurvára senkit nem érdekelt, hogy hol a faszba van. Ez milyen hang volt? Jó. Footprints indicating multiple killers. Több gyilkos Quite the volt. party. És valószínű valaki mások is voltak ott. Ugye azt tudjuk a Nightingale-nek a szemszögéből, hogy voltak ott még They ketten. planned for the murder to happen here. Valami Temi Passing the és time valami with Ed. equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it Még together. profilozni is kell, tiszta CSI. This mug always cheers me up. Ez de jó. Nem a legrosszabb anya, hát kösz. Na akkor profilozzunk, és mit lehet? Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise.
Robert Nightingale came from the lake before his murder. Jó, azt így megállapítottuk, hogy kimászott a Nightingale was chosen as the tóból. victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Hát Nightingale oké. component. Kösz. They didn't see him as a person. Ez amúgy elég More para. like a container for something. Na nézzük. Jó, annyit tudunk, hogy kijött a tóból. Most el kéne The lake is mennünk oda. connected to Nightingale somehow. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. Oké, várja ott, fiam, nyugodtan. Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. Hova lett? From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The Ja, killers itt fel knew he lehet was mászni. here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Aha. Haven't figured that part out yet. Lots So- of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. Sokáig fogjátok még folytatni ezt a diskurzust itt a semmiről. Szóval akkor ezek a lábnyomok Nightingale lábnyomai. Tracks. Barefoot. Nightingales? De hogy jött át a They fán, come out öcsém? from under the boulder. Makes no sense. Átjött a There's a fán a piece of paper csávó. on the ground. Papírus van itt. Na. És most? Ja? A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Régi Lines írógéppel scratched out írták. and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Ja. Killer left a message. It's for us. The text is about us. Nekünk szól, hát The kösz. victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. Vagy inkább róluk. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Hát oké, ez elég érdekes. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Jó, és akkor itt mit? I should profile Nightingale about this page. Basszus. Na. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. A melkasában I van must find out what. az igazság. Azt mondta. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago.
Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was the page. This page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here. What they were doing. Someone playing a game with them. Leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them. Even if they knew it would end up hurting them. Aha. Itt meg lettek fejtve azok a részek is, amik ott ki vannak húzva. A lapon. Jó. Rakjuk be még a maradék bizonyítékot is ide. I think he came from the lake. Igen. These tracks make no sense. Akkor ezt ide tudjuk. És ez pedig a papír, amit megtaláltunk, jó? Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Jó. 6 darab olyanom van, jó? Itt mi van? My first ever prank on Casey. A true classic. Aha. Itt van egy ajtó. Casey, I think something's been put inside ezzel Nightingale's kimegyek. body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Igen, Ellen 13 éve írja azt a sztorit, az meg is nem bírja befejezni. Miss you, kiddo. I'll be home soon. Na itt a lányunk. Logan. If only the rest of the bureau knew what a softie Casey is. 11 remaining. 11 maradt. Szarvasból. A világon, vagy csak itt? Mom may be gone, but whenever I read this, I feel like she's still here. Aha. Jó. Még valami esetleg. Itt van az egy lap, amit megtaláltunk. The Mile High Strangler case. Aha. Proud of that one. Jó. Hát egyelőre ennyi. Jó. Akkor egy 5 perc szünet, és innen folytatjuk, jó? Még hát nagyjából egy órát fogjuk nyomni. Microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp. Make an MC into a wide-eyed lunatic.
meet you. El professor is in the house, let me teach you. I could defeat you with 2 hands tied and have you waking in the hospital like, who am I? And who are you? Who are they? What is this? You wouldn't believe how someone react to this shit. The mind slips, slipping, speaking in tongues. Sly ink, GVA, that's how we get it done. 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 Sly ink, GVA, that's how we get it done. Switch it up. Chop him up where he stays. Okay. 100 pounds, we just break them down. Takes a couple phone calls, they gon' make them round. Let's make sure that everybody eat. So in the end, I'm making ends on everybody's street. I'm in the trenches with it OD. I'm circulating public coke until they OD. The kid that started with 100 grams. Now he can turn a full slab into 100 grams. They claim to be who they ain't. Try to knock my hustle, they can't. I pull this burner out of my pants. They claim to be who they ain't. Chop 'em up. Okay, chop 'em up where he stand. Na itt vagyok, srácok, visszajöttem. Mehet tovább itt a nyomozósdi. Kell deríteni, hogy mi történt itt pontosan. Most vissza kéne mennünk. Megmondani, hogy a testet azt már vigyék el onnan a faszba. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative, to do
What? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Good. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Vajon ez ugyanaz a Sheriff Breaker lehet, aki az elsőben volt? Mert az elsőben is volt egy Sheriff Breaker, a nő. Na, most azt mondta, ad nekünk egy kulcsot egy shortcuthoz, jó? Thanks. Let's get the car. Drive to Bright Falls. Gondolom ehhez adta a kulcsot. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Jó van, ma maradj a rohadt kávéddal. Az Isten áldjon meg. Gyere ide, azt főzzek neked egyet. Az ég áldja meg. Hát. Egyfolytában kávé, így, kávé, úgy. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Itt valami esetleg? Semmi. Jó. Akkor menjünk tovább. Itt erre valami. Aha. Ott van valami megint. Mász már fel. There's another lunchbox. Még egy. We are in this together, hero. Have a heroic day. Kösz. 2 darab, az összesen 8 eddig. Sehol máshol nem volt már. Nem lesz. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. Hát lehet, hogy lefilmezték. Just to throw it away. To stuff in something for us to find. Én azt értem, hogy jó a kávé, kedves cset, de akkor se kell azt hajtani egész álló nap, hogy kávé így, kávé úgy. De itt miért nincs egy olyan? Miért nincs? I'll look around. See you in a bit. Take your time. Nincs jó. Lehet, hogy aztán vissza lehet jönni az erdőbe, mert nagyon nagy a térkép, és erre még nem is voltunk. Itt van valami, mi ez? Point of interest. Most oda vissza kéne mennem, mert van ott valami. Mert ugye jelzi a lezárt ajtókat. Itt is van egy lezárt ajtó. De ez hol volt? Ez a lezárt. Ugye ez bent a házba. Ugye? Azt hiszem bent a házba, igen. Ott egy lezárt ajtó. Itt van egy lezárt ajtó. De semmi. Itt ez mi? Oda visszamenjünk? Menjünk oda vissza, nézzük már meg mi az. Nem tudom bejelölni a térképen, hogy mutassa, vagy valami. Nem látom. De ezen az úton kell visszamennünk, ahol jöttünk.
Lényegében. Vagy az ott nem tudom mi akar lenni. Itt van valami kérdőjel. Elhagytam volna valamit. De az a legegyszerűbb módja, hogy elmegyünk erre, ott átmegyünk. Most oda menjek vissza, vagy nem menjek vissza? Van értelme, vagy nincs értelme oda visszamenni? Mi ez a kérdőjel? Jó, hát akkor visszanézünk oda. Akkor azt mondja, el kell menni egyenesen. Here we are. Jó. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Hey, Casey. What's the Forest's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. Thornton told me we're shipping the body out. We'll take care of that for you. Don't you worry about that. Jó, erre. Like you can trust the, Nem a Mind Plains-be akarok, bocsánat. Jó fele megyek. Nem. Bocsánat, eltévedtem. Mi lesz itt később, ha már most eltévedek? Erre kell lefele menni. Itt is lefele. Akkor visszamegyünk oda, megnézzük mi ez a kérdőjel ott. Na és itt merre kell mennünk? Kedves gyermekeim. Nem. Mindig elfelejtem, rossz felét nyomom meg a touchpadnek. Jó, mehetünk erre is. Így. Erre. Ó, és itt vissza van egy út. Valahol jobb. Á, itt van jobbra egy út. Erre lehet, hogy nem voltunk. De voltunk itt. Akkor mi van itt még? De ezt is megnéztük, nem? Nem nincs ott a kérdőjel. Hát én beszarok komolyan. És ezek itt ilyen táborokat jeleznek. Jó. Komoly, ezért jöttem vissza. Ezért, semmiért. Jó, más nem látok a térképen. Belezoomolok akkor se. Itt ezek a lezárt zónákat jelzik, ahol merre nem tudok elmenni. Lezárt ajtó van. Jó, hát akkor... Én azt hittem, hogy itt még nem voltunk, azért van ott egy kérdőjel. Gyorsan nincs ott a kérdőjel? Nincs. Rohadt jó. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. A csávónak mindennel a gondja van. Jó, ballagjunk vissza most már tényleg a kocsihoz. Annyi, hogy még egyet megnézek, hogy ez a kulcs nem-e jó esetleg ahhoz az ajtó
ajtóhoz, ami le volt lakatolva itt fent. Mondjuk szerintem nem lesz jó ahhoz. Ehhez. Nem jó ide. Esetleg. I need something to cut this. Ja, ezt le kell vágni, jó? Azt hittem kulccsal is nyitható. Jó, akkor húzzunk innen. Erre, ugye? Itt se volt már semmi. Nem, jó. Akkor mehetünk innen. Shut up, Thornton. They can still hear you. Jó. Csináljuk úgy, mintha nem hallottuk volna, mit mond. Na, visszamegyünk a városba, ott is körbenézünk. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Na, megérkeztünk Bright Fallsba. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Nagyon szarul parkoltunk be szerintem, nem baj. FBI-osok vagyunk, megtehetünk bármit. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Maradj már a kávéval, hallod? Isten. Rádió. That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to Jó. here in Bright Falls. By now we've all seen the FBI setting up shop in town, and I'm sure you're Nézzünk itt is I'm körbe. gonna go check something out. Be right back. Got it. Hát találunk valami érdekeset. Igen, mindenhol ez lesz, mindenhol körbe fogunk nézni. I need bolt cutters. Ki tudja, milyen jó cuccokat hagynánk el, hanem... Ho. Látjátok? Látjátok? Mondtam. Ezen nincs most papír, hogy kéne kinyitni, úgyhogy nézzük meg ezt. Aha, hogy ez ilyen... Így. Megvan. Fear the dark, fear the woods. Lényegében féljünk mindentől, ami van. Az micsoda ott? Ez egyik az bandázs volt, ez tiszta sor. Hát így se. Quick slot. Tegyük ide lentre. Úgy. Ó. Shotgun töltény, tehát akkor kell lenni valahol egy shotgunnak is. Itt erre mi van? Le van lakatolva. Jó. Be lehet menni az épületekbe, vajon? Take care now. Az a csávó mit csinál ott? Telefonozik. Jó. Igen. 1898-ban építették.
Bla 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 bla. Jó. Hello. Sleepy. Just a few more days. Hát ez kicsit creepy ez a csávó nekem, de... De lehet, hogy tök rendes, csak fáradt. Nézzünk itt körbe. I can't get through this. Ide nem tudok bemenni, ez valami raktár. Jó. Csókolom, Marika néni. Nézzünk be ide, ez egy étkező. Hey, how are you doing? Neki látja a csávót. Nagyon jó érezheti magát. Hát jó. Kerüljük ki a bolondot, mintha nem is lenne itt. Hey, how are you doing? Casey kint van. És rám köszön kintről, hogy welcome back, Anderson. Oké. Jó napot, FBI. I'll be back in a second. Roger. Szarvas. Rest easy, buddy. Na várjunk, most megnézek. Pszichiátriára jöttünk. Nem oda jöttünk. Legalábbis remélem. Most megnézek valamit, mert ha most egyel kevesebb szarvast említ, akkor tudom, hogy mire vonatkozik a szám. De hogy lehet ilyen ijesztően mondani? 10 maradt vissza, te jó Isten, ha... Még a hideg is kiráz. Jó, nézzünk itt körbe. Mi van itt erre? Azért csomó időnk el fog amúgy menni. Azt, hogy gyerek, most jöttem rám, hogy figyeljétek meg ezt a helyet alaposabban. Ez totál a mind place-ünk. Nézzétek meg. Ott a fal. Ott az a fal. Ott van középen az asztal. Van ott egy ajtó, a rádió is ugyanott van, a tévé is ugyanott van, ugyanaz a kanapé, minden ugyanott van. És itt van a szarvas. Ugyanazzal a kandallóval. És 2 ajtó van. Ezen jöttünk be. Meg megyünk ki. És ott egy másik ajtó. Amin itt nem tudunk bemenni. És megpróbáljuk a Mind Place-ben, hogy ott ki se tesszük be, tudunk menni. És ez nem lehet véletlen szerintem, valami van itt ezzel a hellyel, hogy ugyanúgy néz ki, de dettó ugyanúgy. Csak annyi, nem a mi cuccaink vannak itt. Ennyi a különbség. Na mindegy. Fiam, te meddig melegíted a kajádat? Te szénné ég. Jó, nézzünk körbe erre is. Hello, üdv, FBI. Hi there. Jézusom. Ne ordibálj velem. Jó, itt nincs semmi, csak egy bolond. Ez bolond, bazd meg, hogy néz rám. Ide is benézünk. Ahova lehet benézünk. Fürdő, de nincs bent semmi. Túl sötét van, lámpát elő. Sincs semmi. Papírusz van. Ez teljesen hülyeség. Nem segít semmit. Itt nem tudunk bemenni, mert valakiképpen ügykezelnek bent. De zárva. Ide se tudunk, ahol ki van rakva a kis
kis tábla, de nem It tudom. won't open. Hát, ide se tudtunk bejutni, jó. Jó, ennyi. Did you get lost, Anderson? Nem vesztem el. Any interesting guests lately? Any good finds? I think I saw something. Was someone left to It'll only take a minute. Jó, nézzünk körbe. Hát, ha találunk még valamit. Mercado won't roll over on the issues. Oké. Jó, tudjuk, hogy össze-vissza azért nem lehet császkálni, tehát mondjuk arra nem tudunk elmenni valószínűleg. Rendőrség. De ezt nekünk kávézóba kell, vagy mi a fenébe menni. Itt valahol valami esetleg itt hátul. Az ugyanaz a szimbólum ott, amit az erdőben is láttunk. Érdekes. Roppant érdekes. Jó, erre nem találtam semmit. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. Hello. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. Ő Sheriff Breaker. Hát marhára megváltozott mondjuk. I'm Agent Saga Anderson. Férfiasabb This lett. is Agent Alex Casey. És szakált növesztett And let is. me just say I'm happy you two are here. Frankly, Mellei is you help. eltűntek. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Yeah. We've looked through the case files you sent Menjünk over, be ide. Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Csokolomot le van esve a ketchupos üveg. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Itt meg figyel egy patkány, csak szólok. Ez nem patkány? Ja, nem, azt hittem patkány. Yeah, that's exactly right. Ez egy medve. I can't believe that happened. Okay. I still feel like I'm gonna be sick. Kókuszos cucról hívnak. Egy hambi, ezt nem lehet megenni? Nézzünk be ide hátra, ahol az egész első rész elkezdődött. Itt egy szertár. Ó, egy szarvas megint csak. Simízzük meg, és akkor nem tudom mire lesz jó ez, hogy szarvasokat simogatunk itt, de legyen. Ó, térkép. Megvan Bright Falls-nak a térképe. Nem olyan nagy. Wellness centrum. Ó, de jó. Így sózta ránk az egyesben a nő a kulcsot. I need something to force this open. De kell egy kulcs. Vagy valami, amivel kinyitom, az zárva. Budi. Budi az bezzeg nyitva. Jó, nincs semmi érdekes a budiban, úgyhogy megyünk is innen. Jó. Aha. Excuse me.
I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Ó, ők voltak tegnap Just az Saga erdőben. is fine, Ed. Vagyis előző So, este az are we being erdőben, charged na. with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Miért voltak What ott? were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New Ügyíró, York, jó. doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Aha. Van egy ilyen flagma, jaj, mert ezért foglak, hogy dutyiba dobni. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Nem elég, bazd meg. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. Ó, valamit találtak, de nagyon nem akarja a csaj, hogy megmondja nekünk, hogy srác. The cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Találtak egy nyakláncot. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? Fence was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Még ezért mondtak, hogy mi voltak ott, de viszont találtak valamit. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. Onnan, hogy én nyomozó vagyok, jó? Úgyhogy ide vele. I told you not to keep that thing, Timmy. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Rose a pincérnő az egyesből. Még mindig itt dolgozik. Oh God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Tudja, kik vagyunk, de mi nem ismerjük őt. És azt mondta, hogy csodálkozik azon, hogy visszajöttünk ide azután, hogy a lányunk bele hulladt lényegében a tóba.
Ezt nem mondta ki, hogy a tóba, hanem hogy megfulladt. A cult murdering a man is pretty extreme. Jó, kérdezgessük meg őket. Why didn't you tell the police what you saw? We did. We told those two idiot deputies. They didn't listen. And they wanted to throw Ed and I in jail for that murder. You know, Bright Falls is just Alabama with bigger trees. This is my case now, and no one is throwing you in jail. If you need anything else, just come to me. Got it. Thank you, Saga. Ha van mit, öcsém. Most már visszavette a pofádból, látom. De most még köszönnek nekem? És mindenki tudja, hogy én ki vagyok? Csak mi nem emlékszünk rá. Mondjuk lehet, hogy azért néz ki az a hely ott abba a hotel, vagy nem tudom minek nevezzem. Úgy, mint a Mind Place-ünk, mert lehet, hogy itt nőttünk fel. Hát lehet, hogy ez így jó elgondolás, de nem biztos. Nézzünk ide. Hát jó, semmi új nincs. A fegyvert még mindig nem tudjuk fejleszteni. Jó. Beszéljünk Rose-zal. So, Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. Kösz semmit. Nem látott semmi formát. Formát? Furcsát. Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Na, Well, let's Casey, go. I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Na szóval Rose-nak megkérdezik arról, nem látott furcsát, maszkos embereket, de hát most van a szarvasfesztivál itt, úgyhogy mindenki szarvasmaszkban van. És azt mondta, hogy nem felejti el az Hey, what do you know arcokat. about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. A sheriff meg azt mondja, hogy egyszerűen bolond. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Menjél, sheriff, Oh, this is the nyugodtan. Bright Falls Sheriff Station. Anything you need? Just Itt is először We appreciate körbenézünk. the support, Sheriff. They locked up an innocent man. Itt valami esetleg... Minek lehet bejönni? Itt nem tudunk kimenni. Jó van már, itt mindenki ártatlan, tudjuk. I'll be right with you, sir. Budi. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to Csokolom, az a tükör már nem lesz tisztább szerintem, de nem baj. Igen. Jó, itt arról panaszkodnak, hogy lopják a budi papírt. Jó. Itt a budi papírról van szó. Azt meg pont leszarom. Valahol itt valami esetleg.
Térkép. Ez pedig a rendőrségnek a térkép. Jó, itt volt egy zárt ajtó. Igen, ott a bejárat. Ó, kijelzi, hogy itt van egy fiók, ami nyitható. De jó. Fasza. Medkit. Még lőszer. Na. Valaki panaszkodik, hogy nem megy a kávéautomata. Hát konkrétan hülyeségekről írnak, hát ez kurva jó. Agent? Várjunk, itt is van egy ajtó. De minek lehet bejönni? Térkép nem írott semmit? Nem. Jó, oda a sheriffnek az irodájába nem lehet bemenni? It won't open. Nem. Miért is lehetne? Itt bent esetleg valami? Itt is van egy jók, amit ki lehet nyitni, ami üres természetesen. Ezek amúgy randomok, hogy van-e valami a fiókba, vagy nincs? Jó, itt nincs semmi. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only had a tour guide. Also, it's bear season. No, a bear. Help. Did somebody call for a tour guide? Hát ez fantasztikus, ez a tévéműsor. Unforgettable tour experience. Úristen. Jó. Well, Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Yanko. És még mindig megy a tévébe ez a szar. Jó. Fenced off by the government, and that's why. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem though. The coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle it. Másszunk le ide a I'm pincébe. qualified to perform examinations. Yes. De kurva sötét van, bazd meg. Kapcsolok én már a villanyt. Itt lakat van. De van egy fiók, ami nyitható. Jó. Kaptunk mindent is. Várjatok már, azt a nyakláncot nem tudom berakni ide. Vagy ez mire jó? Hát nem. Jó. Azt hittem, az is ad valami perket. Nem tudom, több damage lesz. Szekrény. Ebben nincs semmi. Akkor lehet, hogy... Ebben sincs semmi, akkor lehet, hogy randomok, hogy... Hol milyen cucc van, nem? Force it open. Itt nem tudok bemenni. Okay. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. Majd mindjárt megvizsgálom a hull-ezt. Ezt pillanatnyi időt hagyjon nekem mindenki. Még itt körbe megyek. Hát ebben sincs semmi, hallod? Must be locked from the other side.
Tuti valami ijesztő fog What történni. was the cause of death? What other clues can the body... The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. There's writing on here. Can't make it out. Most a szívre is írtak. How'd they manage that? Aha. They did leave something inside his chest. Time to see what Nightingale's body can tell us. De én nem akarom megvizsgálni a testet, mert tudti valami rossz fog történni. Ezeket meg rakodgassuk be ide. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Érdekes. Na jó, itt ezt megfejtettük. Mit lehet még nézni? Leginkább semmit szerintem. Érdekes, a legtöbb dolgot itt még nem fedeztem fel. Jó van, srácok, szerintem... Hello! Megnézzük itt a testet. Aztán utána lehet, hogy abba hagyjuk. Egy papír van benne, bazd meg. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Oh, faszom. No, wait. Bazd meg. Sheriff? What the hell? Oh, nem már. Ne, eddig olyan jó volt ez a játék, még kell így elkúrni, miért? Hát megbasz minket élve. No, most mindenki lőtte, bazd meg. Mi a garancia arra, hogyha én innen fölkelek, akkor...
Mi az, hogy megfizetek? Ha meghívlak egy sörre. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Jó. Aha, ott az életem töltődik fölfele, jó. Addig töltődött. He can't see me in the light. Nem lát engem a fényben. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Gotta move. Now. Pusztulj! Pusztulj! Mi? Mi? Azt a kurva! Jézus fasza, bazd meg. Még a seggem is belesajdult ebbe a részbe. Na, nincs copyright zene. Tovább. Nincs copyright. He didn't have a heart. Somebody's home. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What Oh. the hell is going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Kurva. Na, vegyük fel ezt a Saga was back at Cauldron manuskriptet. Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Jó, itt is ki vannak húzva, ugye? Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job. He'd be inside, waiting for her. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future? There's no rational explanation. Hát igen, ez This nem is van the case we racionális. must solve. Oké. Ez jön ide. Ez is jön ide. Úgy. The autopsy És ez room egy was a másik. mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror.
ez a soundtrack, ami szólt előbb is. Jó. Akkor le volt írva minden. Megint nem tudom előkapni a stukkert. Csak újra szeretném tölteni, bazd meg. Mi a fasz volt ez? Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Igen, mert a sheriff tudta, hogy valami közeledik, de... There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Hát igen, ez Now we can természetfeletti figure out a way dolog volt. forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. Tényleg lehetséges, hogy gyártják őket, de ugye játszottuk az első részt, úgyhogy tudjuk, hogy ez nem így van. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. De ugye Nightingale, mikor most így felkelt, feltámad hambaiból, és kifekszik kinyúlva. Ez a Mulligan lenne, vagy a Thornton? Thornton bírtam, Mulligan nem annyira. Csak ezért fontos. Ugye Nightingale mindenképp a clickert akarta. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort Ja, of mind a monster kettő and itt van. their Akkor ki az office az is egy? down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. Várjatok, térképet megnézzük, nincs egy bent valami még esetleg. Az ott mi? Ja, az ott semmi, itt voltunk benne. Van 3, de zárt ajtó, vagy jó. Azt hittem eltűntek itt. Jó. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Jó, hát nem nagyon akarják elhinni. Tehát FBI-osok vagyunk, úgyhogy muszáj elhinniük. Jöjjünk a felsőbb szervek. They're a fine pair. Itt egyfolytában csörögnek a telefonok, jó? My client has been held here long enough. It doesn't budge. Speak to them or not? Amúgy csak kérdezem, hogy a sheriff eltűnt a picsába, hogy be faszba megyünk be az irodájába? Hol van akkor? Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. Ja, nem tudom össze. Nem baj, egyet elhasználunk. Feljebb ment tőle az élet. The pages haven't been wrong yet. Nem tudom használni. Miért nem tudom? I agree. But it's our best lead. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Várjál, ő most visszament a kocsihoz? Ja, ott ballag. De hogy ment el mellettem, észre se vettem. Jó, még visszanézünk a kávézóba. Hát, ha ott meg tudok kérdezni valamit a Rose-tól. Mondjuk megkérdezhetjük tőle, hogy volt-e már nővel. Nem sokat segít az ügy szempontjából, de ki tudja. Yako, we're going to a cool guy's house. Yako,
We're going to a cool guy's house to drink some brewskis. Jó, nem nézünk hülye tévéműsor. Oh dear, I know what y'all Rózzal nem lehet beszélgetni. Jó, visszakocsikázunk Cauldron Lake-hez, és akkor utána szerintem mára befejezzük a játszást. Jövök már, itt vagyok, jövök. Ez a sprint, ez kikészít engem. Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Igen, most írta ki, hogy a kocsit tudjuk használni a helyek közötti utazáshoz. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Szóval ezért nem szereti a társunk a regényeket, mert gúnyolódtak vele. Na, ennyire egyszerű. Heart. A szív. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Ó, hogy így kell használni, vág ez. Jó, mik a feladatok? Follow Nightingale's trail, look around the crime scene. Jó. Jó, srácok, innen fogjuk folytatni. Valószínű, hogy csak csütörtökön. Csütörtökön is akkor is ilyen, hát 8:30-től szerintem. Én 8:30 mondok nektek csütörtökön. Ugyanis holnap után este nem vagyok itthon. Szerda az egyetlen nap, amikor itthon vagyok teljes mértékben, úgyhogy csütörtök este. De eddig tetszik a játék, fasza, jól néz ki, para is. Eddig, amik vannak benne újítások, azok mind bejönnek, hogy így keresgélni kell a kéziratdarabokat, és azzal lehet fejleszteni majd a fegyvert. Az tökre kreatív. Így maga, ahogy át lett csinálva az egész játék, a kameraállás, az is egész jó, jobban átjön ez a para hangulat. Ez sugallja azt, hogy ez egy horror játék. Lényegében kicsit húztak így a Resident Evil játékok felé, és ez jót is tesz szerintem ennek a játéknak. Aztán majd meglátjuk a későbbiekben, hogy milyen lesz a játék. Én olvastam róla cikkeket, de olyanokat, amik nem spoileresek.
mindegyik cikk agyon dicsérte a játékot, és azt írták, hogy az év játéka díjra is pályázhat, úgyhogy majd meglátjuk. Eddig egész jónak ígérkezik, aztán majd meglátjuk a többit. De akkor mára ennyi, és akkor találkozunk csütörtökön. Addig is, sziasztok!